A Melódia napon mintegy 500 óvodás előadásában 14 produkciót láthatott a közönség. A szakemberekből álló zsűri a méltatást és az eredményhirdetést egy később időpontban tartja meg. A Vajdasági Pedagógus Egyesülettel összhangba hoztuk, hogy mi is lenne az, ami még Vajdaság szinten nem működik. És mi azt ajánlottuk, hogy a gyermekkórusok és a zenekarok azt talán egy megfogható és közel álló az óvodás gyermekekhez. A szervezők úgy döntöttek, hogy a Melódia napot minden második évben rendezik majd meg Magyar Kanizsán. Úgy döntött a Vajdasági Pedagógus Egyesület, hogy egy évben legyen Szabadkán ez a rendezvény, és második évben legyen a Melódia nap Magyar Kanizsán. Izgulsz-e a fellépés előtt? Várod-e már nagyon? Nagyon várom már. Sokat kellett készülni. Mivel fogtok fellépni egyáltalán? Énekeltek, vagy muzsikáltok? Énekelni fogunk. És mit énekeltek? Melódiátát. Na, ha az eredményhirdetést később időpontban tartják, a gyerekek nem távoztak üres kézzel Magyar Kanizsáról, hiszen a rendezvény jellegéből adódóan hangszerekből álló ajándékcsomagokat és emléklapokat vihettek haza.